Szeretettel és nagy tisztelettel köszöntelek. Egy olyan lehetőséget szeretnék bemutatni neked röviden, amely forradalmasítja az online játékipart, és számodra hatalmas passzív és aktív jövedelmet biztosíthat. De a legrosszabb esetben is a játék örömét. Előjáróban néhány adat, csak hogy megértsd, hogy mekkora üzletről van szó. 2019-ben az úgynevezett ingyen játékokra, valószínűleg a te mobilodon is fut egy-kettő, több mint 120 milliárd dollárt költöttek az emberek világszerte. Ebben nincs benne az online kaszinók, sportfogadás, lottó és egyéb fizetős játékok forgalma. Ez így már 1000 milliárd dolláros nagyságrend. Az online világ egyre nagyobb teret hódít, szinte már bármit elintézhetünk egy mobiltelefon és az internet segítségével. Játszani pedig mindenki szeret. Nem véletlen tehát, hogy az online játékipar a világ egyik legdinamikusabban fejlődő iparága. Ezt támasztja alá az a tény, hogy 3,5 milliárd mobileszközt használnak világszerte, és ebből 2,4 milliárdon fut naponta valamilyen játék. Mi lenne akkor, ha lenne egy olyan cég, amely az összes online szórakoztató játékot egy közös platformról elérhetővé tenné, és az egész világ forgalmából származó nyereséget osztalék formájában megosztaná veled. Sőt, még többféle jutalékot is fizetne. Hát létezik egy ilyen cég, amely pontosan ezt tűzte ki célul. A neve Daxio. Milyen online játékcsoportok érhetőek el a Daxio platformjáról? Az első ilyen csoport az iGaming. Ezt úgy tudnám összefoglalni, minden, ami szerencsejáték. Legyen az kaszinó, sportfogadás, lottó. Közel 1000 féle játékot lehet elérni az iGaming platformjáról, de vannak benne ilyen érdekességek is, hogy még a bitcoin árfolyamának az utolsó 3 számjegyét is megtippelheted naponta többször is, a nyeremény pedig a tét 300-szorosa. A következő ilyen nagy csoport az e-gaming. Ezek azok a játékok, amit szintén mindenki ismer, az ingyen játszható, egyszerű szórakoztató játékok csoportja ez. De innen elérhetőek az egyre népszerűbb e-sportok is, ahol az egyszerű baráti bajnokságoktól egészen a világbajnokságig bármilyen lehetőség adva van, természetesen fogadási opcióval egybekötve. Sőt, van a Daxiónak egy világújdonsága, a neve Fantasy Football, amit olyan világsztárok fémjeleznek, mint például Cristiano Ronaldo. A következő ilyen csoport az online játékok világában a blockchain játékok. Röviden ezek azok a játékok, ahol az elért eredmények valós pénzre válthatóak. Itt említeném meg, hogy a Daxio olyan világcégekkel áll szerződéses kapcsolatban, mint például a Zynga vagy a Gala. Bizonyára te is ismered a világ egyik legnépszerűbb játékát, a Zynga fejlesztésű Farmville 1-2-t. A Daxion keresztül elérhető blockchain játékokra saját kriptovalutát fejlesztett ki a Gala, amely már bejegyzésre került a tőzsdén, és te egy nód megvásárlása után bányászhatsz, és szabadon kereskedhetsz vele. A nód nem igényel sem nagy kapacitású számítógépet, és nem növeli a villanyszámlát sem. Ez nem bitcoin bányászat. Van még a Daxion belül plusz bevételi lehetőség is, de ez csak az üzleti partnerek számára elérhető. Ilyen például a PlayDax játék, ez egy virtuális részvényekkel lehet kereskedni, adni, venni, és hatalmas nyereséget vagy éppen veszteséget realizálni, épp úgy, mint a valós tőzsdén. De van itt egy másik világújdonság is, a Sportbot, amely a sportfogadás világában mesterséges intelligenciát használva az oddszokkal kereskedik, és óriási profitot realizálhatsz ennek segítségével. Remélem, akarsz hatalmas pénzt keresni, vagy csak játszani, mert akkor csatlakozz a Daxióhoz. Ha csak játszani szeretnél, akkor a regisztráció ingyenes, élvezd, szórakozz, minden játék a rendelkezésedre áll. Ha azonban úgy érzed, hogy ebből az 1000 milliárd dolláros, dinamikusan fejlődő üzletágból akarsz magadnak egy jó nagy szeletet,
akkor csatlakozz valamelyik üzleti csomaggal, és tegyél szert óriási bevételre. Néhány nagyon fontos adalék a döntésedhez. A Daxio 2020 tavaszán indult, azaz remélem érzed te is, hogy egy gigantikus üzlet legelején járunk, azaz miénk az egész világ. Ennek megfelelően, és az, hogy online játékokról beszélünk, közel 3,5 milliárd ember válhat a partnerünké. És még egy nagyon fontos adalék. Ennek a cégnek most a tulajdonosává válhatsz, tehát az egész világ forgalmából megkaphatod a részed. Nem nagyon van tehát veszíteni valód. Dönts bárhogyan, én azt tiszteletben tartom, de ennyi pénz mellett nem szabad elsétálni. További információért keresd azt, aki ezt a rövid tájékoztatót küldte, vagy írj erre az e-mail címre. Minden segítséget megkapsz, hogy sikeres legyél, és én minden kérdésedre válaszolok. Köszönöm a figyelmedet!